Jó estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket. Híradónk után magazinműsorunkat láthatják, benne elsőként a harmadik adventi vasárnapi görög-katolikus szent liturgiát közvetítjük felvételről. Yes, to Jesus, the Son of God,
Amen.
bácsiságot, ami igazán bálványimádás. Ezek miatt száll Isten haragja a hitetlenség fiaira. Valaha ti is ezeket műveltétek, amikor köztük éltetek, de most vessétek le mindezt, a haragot, bosszúságot, rossz indulatot, átkozódást, szátok ocsmány szavait, ne hazudjatok egymásnak. Vessétek le a régi ember szokásaival együtt, és öltsétek föl az újat, aki teremtőjének képmására állandóan megújul a teljes megismerésig. Itt már nincs görög vagy zsidó, körülmetélt vagy körülmetéletlen, barbár vagy szittya, rabszolga vagy szabad, hanem minden és mindenben Krisztus. Békesség néked, bölcsesség figyelmeztük. Halleluja! Ferenc pápa azért vezetett ezt az évet, hogy
Ezért is különös szeretettel köszöntöm most azokat, akik a televízió képernyője előtt, vagy a Mária Rádió hallgatva kapcsolódnak bele ebbe a szertartásba, ebbe az imádságba, mert az Isten irgalmas szeretete nekik is szól, hozzájuk is szól. Szent II. János Pál pápa mondta azt, hogy fiatal papként olyan zavarban volt akkor, amikor betegeket látogatott, hiszen meggyógyítani nem tudta őket. Később aztán rádöbbent arra, hogy a betegeknek nagyon jól esik a látogatás, nagyon jól esik, hogyha meg tudnak gyógyni és meg tudnak áldozni, különösen az ünnepek előtti időszakban, most karácsony előtt is, és nem feltétlenül azt várják, hogy valaki meggyógyítsa őket, hanem hogy meglássák a szenvedésüknek az értelmét. És ekkor fedezte föl fiatal papként a későbbi Szent Pápa, hogy feladatot ad ezeknek a szenvedőknek, és rájuk bízza az egyházat. Rájuk bízza, hogy ajánlják föl a szenvedéseiket, az időskori gyökerességüket az egyházért, hogy ahogyan Szent Pál mondja, esetben kiegészítem azt, amivel Krisztusnak az egyháza, Krisztusnak a teste még hiányban van. Viktor Emil Frank, a híres pszichológus azt mondja, általában nem is a szenvedéssel van a probléma, hanem az értelmetlen szenvedéssel. Amikor valaki nem látja azt, hogy mi a szenvedésének az értelme. Arra kérem most azokat, akik esetleg ágyban fekvő betegek, hogy ajánlják föl a szenvedésüket az egyházra. Az egyház pedig nem csak a pápa, üspökök és a papok, hanem mi mindnyájan. Ajánlják föl a szenvedésüket, hogy a szenvedő Krisztussal együtt tölthessék azt az időt, ami az életből nekik van, és így belülről alakítsák át a családi légkör, a hozzátartozóinkkal való kapcsolatokat, mert van értelme a szenvedésüknek. Az Isten irgalmas szeretete képes arra, hogy belülről átalakítsa mindnyájunknak a sorsát. Mindenkinek, akik többé-kevésbé egészségesek vagyunk, szintén fogadjuk el őket és imádkozzunk értük, és látogassuk meg őket, szóljuk néhány szót velük, mert egészen biztos, hogy a beteglátogatás nem csak a betegnek fontos, hanem az egészségesnek is. Mert amikor betegeket látogatunk, rábőzölünk arra, hogy az egészség az nem természetes dolog. Az az életnek egy nagyon nagy ajándéka. És örüljünk addig, amíg egészségesek vagyunk, hogy szeretni tudjunk, szeretetben tudjunk látogatni betegeket, és tenni az élet ügyes bajos dolgait, de ezt ajándékként éljük meg, az Isten ajándékaként. Kedves testvérek, az irgalmasság szentéve nem csak az Isten irgalmas szeretetére való emlékezés jegyében hirdettetett meg, hanem a II. Vatikáni zsinat bezárásának az 50. évfordulója kapcsán is. Ez a II. Vatikáni zsinat óriási esemény az egyház életében. Csak egy néhány szempontot szeretnék kiemelni abból, ami ezt a zsinatot jellemzi. Az egyik és legfontosabb dolog talán az, hogy az egyház a védekező magatartásából az igazságok hierarchiájának a rendszeres kifejtésére törekedett. Vagyis nem pusztán ezt vagy azt, hogy amazt a tévedést akarta megcáfolni és elítélni az ateizmust vagy másokat, és azt mondani, hogy akik így viselkednek, akik így gondolkodnak, azok ki vannak közösítve a katolikus egyházból, azok nem tagjai az egyháznak, hanem irgalmas szeretettel próbálta őket megérteni és meghívni. Próbálta őket nem felelősségre vonni olyan hibákért, amelyekért esetleg nem ők a felelősek, hanem az előttük járó generáció. Lelkiismeret vizsgálatot tartott és azt mondta, hogy bizony néha mi egyháziak is hozzájárul ahhoz, hogy mások nem jutnak el a hitre. Nietzsche így bírálja a keresztényeket, szebb dalokat kellene énekelniük, és megváltottabbnak kellene látszaniuk ahhoz, hogy higgyek neki. Mennyire látszunk mi megváltottnak? Mennyire énekünk mi szépen? Talán nem annyira tisztán, hanem szívből és lélekkel. Mennyire szeretettel vagyunk itt jelen a Szentmisén és a Szent Liturgián. Mennyire akarjuk továbbadni ezt a hitet, ezt az örömet, egyáltalán örömmel számunkra a hit. Egy teológus azt mondta, sőt, azt hiszem 23. János Pál mondta ezt, hogy abban az Istenben, akit a nem hívők elutasítanak, én sem hinnék. Milyen Isten képe van az embereknek, és milyen Isten képünk
van nekünk. Valóban az irgalmas és ember szerető Isten a mi Istenünk, vagy valamilyen félelem vezérel Istenben hiszünk, aki esetleg állandóan csak a rosszat látja a mi életünkben, vagy félünk az Istentől, félünk az örök kárhozattól, és ezért tesszük hinnel ámmal a jó, ezért próbálunk nem rosszat tenni. Kedves testvérek, az a mi Istenünk irgalmas és ember szerető Isten. És ez egy csodálatos módon jelenik meg az evangéliumban és az egyház tanításában is. És erről akar a II. Vatikáni Zsinat olyan nagy erővel, olyan nagy szabadsággal, olyan nagy szeretettel beszélni. Kedves testvérek, ennek a gondolatmenetnek a bezárásaként, vagy a második részeként egy képet szeretnék fölidézni a kedves testvéreknek. A közelmúltban fedeztem föl ezt a képet, egy Sieger Ödel nevű német festőművésznek az alkotása, és egy kicsit igénybe veszi a fantáziámat, mert itt most nem tudta megoldani azt, hogy kivetítsük ezt a képet, de bízom benne, hogy mégis el tudom úgy mondani, hogy a lényegét felfedeztük. A képnek a bal felső sarkában egy oltárszerű asztal látható, amin egy kehely van, és egy nagy ostya, ami keresztalagban meg van törve. És a képnek a jobb oldali alsó részében pedig egy látosáshoz térdelő alakfért, de fehér ruhában egy nagy imakendővel a fején, ami egy zsidó imakendőt ábrázol, és mossa valakinek a lábát. Nem nehéz fölismerni azt, hogy a látosásnak a jelenetéről van szó, amiben János evangélista szorosan összekapcsolja az eukarisztiát és a testvéri szeretetnek a szolgálatát. Jézus a látosásban azt mondja, ti ugye Úrnak és Mesternek mondotok engem, és jól teszitek, mert az vagyok. Jézus itt már nem szabadkozik, nem hárítja az ő Isten fiúi öntudatát, nem fél attól, hogy félreértik, kimondja, hogy én Isten fia vagyok, az Úr és Mester. De utána hogy folytatja? De ha én az Úr és Mester megmosom a ti lábatokat, nektek is meg kell mosni egymás lábát. És így elkezdi mosni az apostoloknak a lábát, és amikor Péterhez ér, akkor Péter tiltakozik, azt mondja, nem mosod meg az én lábamat. Akkor Jézus azt mondja neki, akkor nem lesz részed énben, akkor mosd meg a fejemet is. Jézus ekkor azt mondja, hogy aki tiszta, az egyébként tiszta egészen, csak a lábát kell megmosni. És ami nagyon érdekes ezen a képen, Péter úgy Jézus fölé hajol, a fölé, a kentő fölé, ami Jézus arcát takarja. Tudnunk kell, hogy a zsidók az imádsághoz veszik fel ezt a kendőt. Vagyis Jézusnak ez a gesztusa, ennek a festőnek az intuíciója szerint és teológiája szerint, ikonteológiája szerint a szolgálat az az imádsággal egyenértékű. Kedves testvérek, kedves férjek, kedves feleségek, kedves háziasszonyok, tudjátok azt, hogy mindenfajta szolgálatotok Isten dicsőítés. A mosogatás, a főzés, a vasalás, a gyerekeknek az ellátása, a gyermekeknek az unokától való gondoskodás, ez az Isten dicsőítése, imádság. Ezért végezzétek nagy szeretettel és nagy odaadással. És ami még különösen érdekes ezen a képen, hogy Jézusnak az arcát nem látjuk, mert Péter elé hajol, de a laborban, abban a tárkában, amiben Péter lába van, visszatükröződik Jézus arca. És biztos vagyok benne, hogy ennek az üzenete az, hogy hol látjuk meg Jézus arcát, hol látjuk meg a legélesebben, igaz csak tükör által homályosan. Az eukarisztiában, a kenyér és a bor színe alatt, és a lábmosásnak a szolgálatában. Mert ott tükröződik vissza Jézusnak az arca. Vagyis valahol és mindenhol, ahol az emberek Isten szeretetéből egymásnak szolgálatot tesznek, ott jelen van az Úr Jézus. És ott lehet megismerni, hogy valóban jelen van. Hiszen mi magunk is hogyan jutunk el a hitre? Hát úgy, hogy nekünk is átvitt értelemben legalábbis megmosták a lábunkat, szerettek bennünket, gondoskodtak rólunk, irgalmaztak nekünk, az irgalmasság testi és lelki cselekedeteit elvégezték velünk. Megtapasztaltuk azt, hogy szeretetből értünk vállaltak szenvedést, és értünk adták az életüket, a szüleink, a tanáraink, a papjaink, akiknek köszönhetjük azt, hogy eljuthatunk a hitre. Kedves testvérek, a szolgáló szeretetnek a tükrében látjuk meg a leghitelesebben Jézus arcát. És az is nagyon érdekes, hogy ez alatt a labor alatt és a térdeplő Jézus alatt egy kék szőnyeg van,
ami úgy van megfestve, mintha víz lenne, mintha Jézus a vízen járna, vagy mintha ez a vator az egyház csónakja lenne, amiben megmenekülhetünk, amiben is, ami által megmenekülhetünk. Vagyis csodálatos ennek a képnek az ikonográfiája. Azt tanítja, hogy a szolgáló szeretetnek, az irgalmas szeretetnek a cselekedetei, azok imádságok. És ezen keresztül ismerjük föl Jézusnak az arcát, ezen keresztül ismerhetjük föl a kereszténységnek a hiteles arcvonásait. Adja Isten, hogy most karácsonyra készülve elég öntudatosak és elég alázatosak lehessünk arra, hogy meg tudjuk mosni a szó fizikai vagy átvitt értelmében egymás lábát, hogy időt, energiát, szeretetet tudjunk ajándékozni egymásnak, és ebben ne csak mi, hanem mások is fölismerjék az Istennek az irgalmas és gyógyító szeretetét. Amen. Thank you.
Álljunk időn, álljunk félelemben, figyelmezzünk, hogy a szent áldozatot végességben feljárjunk. Yeah.
Amen.
Most a dolgit előtt.
14-ig lesz a gyermekek nyomtatása. Szerdán délután 5 órától a katolikus iskola diákjainak karácsonyi műsorára kerül sor a Városi Művelődési Központban. Csütörtökön délután 5-től a Bódi Imre Gimnázium kórusának karácsonyi műsora lesz hallható itt a templomban. Pénteken délután 2-től a hittanos gyermekek nyomtatása itt a templomban. Szombaton ökumenikus adventi gyertyagyújtásra kerül sor az agórán, a katolikus iskola diákjainak közreműködésére. Jövő vasárnap advent 4. vasárnapja lesz, a szentmisék a szokott időpontokban kezdődnek. Jövő vasárnap délután 4-től az ajkai kórusok karácsonyi hangversenye lesz templomunkban. Templomunk karácsonyi díszítésére adományaikat a sekrestyében, illetve a plébánián adhatják le, melyeket előre is hálás szívvel köszönjük. Egy cipős doboznyi szeretett akció keretében várjuk a kedves testvérek adományait, rászoruló szegényes sorsú testvéreik megsegítésére. Összetartozás ünnepét tartanak december 19-én 12:30-től a templom melletti téren. Vakfolyással, teával, gyümölcsel és süteménnyel várják az érdeklődőket a szervezők. A ismerőseink, szomszédaink között fellelhetőek szegényes sorsúak, jelezzük számukra ezt a lehetőséget, hogy szebbé válhasson az ő számukra is az ünnep. Holnap délután Kudik Júlia és Szorák Katalin előadó estére kerül majd a sor a Művelődési Központban. Sok volt a hirdetés, a hirdető táblán minden pontosan elolvasható részletesebben is. Kedves testvérek, hogy akkor ne legyen még vége a hirdetésnek. A szavaihoz hasonlóan az idén is a jövő esztendei ikon, naptár, ikon, kalendárium nagyon szép ikonokkal. Egy romániai finn festőművésznek az alkotásai ezek. Veszprémben volt kiállítása, és ott egyeztek meg az ikon kiadójával, hogy a jövői naptáron az ő képei lesznek. Hogyha az ember szép képre tekint, attól a lelke is egy kicsit nemesebbé válik. Ennek az ikon naptárnak a jellegzetessége az, hogy megvannak a polgári névnapok, a Római Katolikus Egyháznak a különböző ünnepi időszakja és a Török Katolikus Egyháznak a liturgikus rendje is. Szeretettel ajánlom a kedves testvéreknek a figyelmébe. 1800 forint helyett 1600 forintos áron lehet megvásárolni egy szép karácsonyi vagy újévi ajándékot, akár saját magunknak, akár másoknak. Kedves testvérek, mivel az idén már többet nem találkozunk, ezért mindenkinek áldott karácsonyi készületet, kegyelemteljes ünnepet és boldog új esztendőt kívánunk sok szeretettel. Most és mindenkor.